Ti talán el sem hiszitek, de mindenhol körülvesz minket a varázslat. Ám van, amikor nehéz rálelni. Te a suliba hordod a szemetet? De előfordul, hogy a varázslat talál mi ránk. Nézzenek oda! Casey bácsi, nagyon édes. És nagyon piros. Mekkorára fog nőni? Az bizony attól függ, Mitől? hogy mennyire szereted. Bár csak nagy lennél és erős, akkor nem bántanának minket. Clifford? A közkedvelt könyvek alapján. Casey bácsi! Elkésünk a suliból. De a kutya! Clifford, légy jó kutya és engedd el! Habci. Idén Ne próbáljuk meg valahogy álcázni. Ez New York. Észre se veszik. Ez egy szép nagy... Hú, gyere, megmérünk, pajtikám. Beírom, hogy nehéz. hősből Jön valaki, aki mellett úgy érzed, bármit megtehetsz. nála nagyobbat nem találsz. Clifford, ne hozd ide! Jaj, ne! Clifford! Ne, rossz kutya! Ez a kutya a sírba visz. Clifford, a nagy piros kutya. Nézd, játszanak! Ilyet se látsz minden nap. Talán meg kéne etetni. Hamarosan a moziban.